Jobbágyféltekés rajzolás, Farkas Éva, iparművésszel. Üdvözlök mindenkit, Sárai József vagyok, Éva egyik barátja és tanítványa, és egy pár perc figyelmedet kérném jobbágyféltekés rajzolás tanfolyammal kapcsolatban. Biztos hallottál már erről a módszerről, de egy pár mondatot hadd mondjak. Mindkét agyfélteke azonos érzékből származó információt gyűjt össze, de az agyfelek eltérő módon kezelhetik ezeket az információkat. A feladatot feloszthatja a két agyfélteke egymás között, így mindegyik azzal foglalkozik, amelyik a saját stílusa számára megfelelőbb. Az is lehet, hogy az egyik agyfélteke leggyakrabban a dominánsból átveszi az uralmat és meggátolja a másik felet. Mivel a rajzolás általában jobb agyféltekés üzemmódban történik, olyan feladatokat adunk, amelyekkel a bal agyfélteke nem tud mit kezdeni, feladja és akkor átveszi a jobb agyfélteke a munkát. Ebben az üzemmódban képesek vagyunk a látásra, vagyis az adott szituáció pillanat tényleges észlelésére, és a fizikai szemünkkel érzékelt 3D-s valóság leképezésére 2D-ben, magyarul a rajzolásra. Betty Edwards szerint a rajzolás ugyanúgy megtanulható képesség, mint például az olvasás, írás, autóvezetés, kerékpározás. Ehhez 5 alapvető képességet kell elsajátítani: szélek, viszonyok, terek, fényárnyék, teljesség észlelését. A 4 napi alapozó tanfolyam után mindenki képessé válik az önálló rajzolásra, és a tanfolyam elvégzésével minden résztvevő elsajátított egy számára új látásmódot, nőtt az önbizalma, intuitívebb és kreatívabb lett élete minden területén. A tanfolyam során mindenki elindul egy belső úton, melyen felfedezi önmagát. Az, hogy ki meddig jut ezen az úton, az már csak rajta áll. Delfai Józsda falára a következő mondat van írva többek közt: ismerd meg önmagad, a sorsod te vagy. A rajzolás egy eszköz ehhez, hogy ki milyen fokon sajátítja el a rajzolás művészetét a tanfolyam 4 napja alatt, az egyénileg változó. A tanítványok megtanulnak látni különböző perspektíváktól a szószoros és átvitt értelmében is. Egy pár szót Éváról is hadd mondja. Művészeti iskolákban tanított, saját tanítási stílusa és koncepciója van. 2011 óta jobbágyféltekés rajzolást is oktat. Betty Edwards módszerét ötvözi saját koncepciójával, 28 éves rajztanítási tapasztalatait is felhasználva. Mit ad neked a tanfolyam? Gyakorlatilag minden szükséges eszközt, ami a 4 napon kell, Évától megkapunk, de a legfontosabb, hogy egy használható rajztudást, sok örömet, és persze elismerés másoktól is. Ezt saját tapasztalatomban is mondhatom. További információkat az árakról, helyszínekről, időpontokról a honlapunkon és Facebook oldalon is megtaláltok majd mindig. Köszönöm a figyelmet!